Sziasztok! Ez itt az újonnan induló sorozatomnak az első része, ami pontosan egy évet késett. Ugyanis egy évvel ezelőtt vettem meg ezt a járművet. Na most azért nem mondom, hogy kocsit, vagy autót, vagy ilyesmi, mert hogy nem az. Hivatalosan motorjogsi kell hozzá, ugyanis ez egy trike. 3 kereke van, ez jól látható, és igaziból motornak nem az, autó sem, de ha az ember azt mondja, hogy trike, akkor is valami más jut az eszébe, úgyhogy nem is tudom, hogy hívjam, jármű talán az lefedi ezt a fogalmat. Hát, hogy jutott hozzám? A történet az évekkel ezelőtt indult, amikor láttam egy Top Gear-nek az egyik adását, amiben ilyenekkel borultak mindenfelé, és akkor így néztem tátott szájjal a műsort, és nekem kell egy ilyen. Ez volt az első gondolatom, és akkor évek alatt láttam, hogy néhány alkalommal egy kezemen meg tudom számolni, hogy hányszor láttam ilyet élőben, és mindig így oda mentem, nem igaz, a mentőautó, vagy mi ez? Megvárom, míg elmegy. Nem igaz. Most van a tűzoltó felvonulás, vagy mi van? Na, utána a következő kontakt az egy évvel ezelőtt volt, amikor kibontottam egy üveg bort egy este. Nem igaz, bazd meg. Megvárom, míg ez is elmegy. Na végre, hol tartottam? Na igen, kibontottam egy üveg bort, és elkezdtem böngészgetni az interneten, majd elaludtam, és másnap néztem a leveleimet, és elsőnek azt tűnt fel, hogy volt egy PayPal igazolás, hogy valakinek átutaltam 1200 fontot. És igazából az első percben így nem is esett le, hogy mit vettem. Úgyhogy, de aztán rájöttem, viszont nem maradt ki semmi, csak hirtelen nem ezzel a gondolattal keltem. És hát visszaolvastam a levelezést, meg hát ugye emlékeztem én. Igaziból az volt a lényeg, hogy üzemképtelenül árulták, annyit lehetett tudni, hogy a motor az átforog, de hogy csapágyas-e, vagy hengerfejes, vagy semmit, tehát főtengely forog, ennyit lehetett tudni, meg hogy nem működik, meg hogy így foglalkozós. Úgyhogy 2 nap múlva megállt egy délelőtt az autószállító, egy napos hétfőn, megállt az autószállító ház előtt, és 2 fiatalember fogta, így leengedték róla a kocsit, és elhajtottak, úgyhogy itt hagytak, magamra hagytak a kezdőkészlettel, és akkor elindult a folyamat. És a motor már aznap működött, úgy ahogy, de azért sokat kellett vele foglalkozni, hogy rendesen használni lehessen, és igaziból még most se tudom, hogy lehet-e használni, mert csak itt néhány kört mentem vele a parkolóba, ugyanis vizsga nélkül nem lehet kimenni vele a főútra, azonnal elcsapnak, vagy lemezrelnek, vagy nem tudom. Úgyhogy egyelőre nem mentem még vele sokat. Ha Isten is megsegít, akkor jövő héten talán el tudom vinni vizsgázni, de még addig egy néhány dolgot meg kell csinálnom rajta. Én nem tudom, hogy újonnan ezek a kocsik milyenek lehettek, de azt tudni kell, hogy újonnan egy ilyen jármű az többe került, mint egy mini. Na most ma ez már nem igaz, mert egy mini egy ilyen 5000 fontnál indul, körülbelül egy olyan, aminek nem esik ki az ember az alján, viszont ebből szépet lehet kapni, ennek a felér 2500-ért, de azért ritkább meg limitált példányok ennél többért is mennek, és ezt 1200-ért sikerült megvennem, üzemképtelenül szállítással együtt, hát 950 volt a jármű, és 250-ért hozták ide Exeterből. És az állapotokat jellemzi, hogy másnap már láttam olcsóbban jobbat, közelebb, de hát ez egy ilyen műfaj, ez egy ilyen sztori, hogyha van, le kell csapni, ha az embernek ez a szíve vágya, ha meg nem kell, akkor el kell felejteni. Na szóval nem tudom, újonnan milyen lehetett egy ilyen jármű, de így 28 éves korában azt lehet mondani, hogy elég szar. Ugyanis mindene,
ahol az ember megnézi, a festék meg van repedezve, az összes ablakkéder az szét van menve, a kárpitok szét vannak menve, a műszerfal el van törve, a motor nem működött, a gyújtás rossz volt, a fűtés még most sem jó, a porlasztó is jó, nyilván ez egy elhanyagolt jármű volt, ami két okból is adódik. Az egyik az, hogy ezeknek egy néhány évvel ezelőtt semmilyen respektje nem volt az utakon. Igaziból, mint nálunk a Trabant mondjuk egy ilyen 15 évvel ezelőtt, vagy 20 évvel ezelőtt, hogy ingyen el lehetett vinni, senkinek nem kellett, köpködött rá mindenki. Aztán szépen elkezdtek fogyni. És annyira fogynak, hogy már csak pár száz van az angol utakon ezekből. Úgyhogy elkezdett fölmenni az áruk, és elkezdtek a gyűjtők összegyűjteni. Tudok olyat, akinek van 8 is. Mit tudok rá mondani. Szóval nem tudom, hogy milyenek voltak újonnan, de mint hogy hivatalosan ez motorbicikli. Ezért a motorbicikliknek a vizsgáztatási lépésein kell átmenni, ami kevésbé szigorú, mint egy autóén, ezért ezek soha nem voltak úgy karban tartva, vagy úgy gondozva, mint ahogy az ember az autókat gondozza, főleg itt Angliában, hogy ugye évente van vizsga, és elég szigorú. Itt igaziból az a kocsi, amelynek vizsgája van, az jó kell, hogy legyen, és általában nincsenek szarkocsik az utakon. Ezzel szemben az eltérő szempontok miatt ezek átcsúsztak rosszabb állapotban is. Aztán egy időben, ugye, mint hogy semmilyen értéket nem képviselt, a csórók autója volt, meg azoké, akinek jogsia se volt autóra. Úgyhogy itt is elmaradt a gondozás, meg a költés rá, meg ilyenek. És akkor most elérték azt a kort, hogy valaki odafigyelne rájuk, és igaziból viszont akkora figyelmet igényelnek, hogy minden alkatrészükkel foglalkozni kell. Úgyhogy nézzük, miket csináltam rajta idáig. Hogy mit kellett csinálni az autón? Hát mindent. Igaziból hiányos volt, rossz gumik voltak, nem volt tükör, nem volt benne hátsó ülés, mert hogy ez egy kisáruszállító volt. Azt sem tudom, hogy igaziból volt-e benne üveg, vagy ezt utólag vágták ki neki, de igaziból ez egy kétüléses van volt, úgyhogy ülés kellett beletennem, szakadt volt a kormány, törött a műszerfal, szakadt az ülés, el sem tudom mondani, a hátsó ajtóteleszkópok rosszak voltak, most már azok is újak, olyan erős, hogy ezt a kis könnyű ajtót úgy fölcsapja, hogy kiveri a fogaidat. Úgyhogy nagyon sokat kellett vele dolgoznom. Igaziból ahova nézek, vagy néztem, vagy talán még mindig ott, amihez nyúlok, az éppen a határon van annak, hogy szétessen, vagy már szét van esve, vagy hiányzik belőle. Az ember vesz egy ilyen kezdőkészletet, és elkezd vele foglalkozni. Átnézi először, hogy mi az, ami hiányzik belőle, mi az, ami el van romolva, mi az, ami el fog romolni, és akkor így végigmegy rajta, és azt látja, hogy igazából minden. Tehát már a gépháztató felnyitásán, hogy hiányzik volt valamilyen, szerintem egy bőrszíj lehetett, vagy én nem is tudom, majd meg kell néznem, ami megadta a végállását, ez nekem hiányzik. És akkor nem volt tükör a kocsin, kopott, meg szakadt gumik, és így elég nehéz így hozzá alkatrészt találni. Na most van itt a porlasztó alatt van az alumínium tálca, egy elég vékony kis anyag, ami azért került oda bele, hogy felfogja az ilyen cseppeket, meg ilyesmit, mert ügyesen úgy van megoldva, hogy pont a porlasztó alatt van a kipufogó leömlő, úgyhogy ha valamilyen szivárgás van, akkor ne legyen gond az, hogy véletlen ne tudjon lángra kapni, ott a vörösen izzó kipufogó az ezt megoldja. Úgyhogy kellett egy ilyen alumínium tálca. Na most, mikor megrendeltem először, azt hittem, hogy ezüst. Olyan árba volt, de legalább lehetett kapni vadonatújat. Ezt nem lehet mindenre elmondani, mert például a tükröt nem lehetett kapni egyáltalán, de nem úgy, hogy hát a jobbosat azt tudtam venni, kettőt is, de balos nem volt.
de nem úgy, hogy volt, csak sokba került, hanem akkor se volt, ha sok pénzed volt rá. Nekem meg még sok pénzem se volt rá, és nem is volt. Úgyhogy fél évig vártam, amíg valahol egyszer fölbukkant valami, és akkor lecsaptam rá. Hála Istennek sikerült vennem. És hát így néz ki az utastér, ugye természetesen jobbkormányos, az itteni sztendernek megfelelően. Senki ne nézze a kopit, mert igaziból, tehát ahol fát vágnak, ott hullik a forgács. Itt igaziból mindenhez hozzá lett nyúlva, minden meg lett piszkálva, és jó, majd meg fogom csinálni, jó, majd ki is lesz tisztítva, na. A motort jól eldugták, hogy ne lehessen szerelni, mert az nem jó, hogyha az ember esetleg hozzáférne bármihez is, ugyanis az megkönnyíteni az életét, itt meg pont a kalandot keressük, úgyhogy ez a motor ez egy 850-es 4 ütemű 4 hengeres vízhűtéses motor, ott van a kis pici apró hűtője is, nevetséges az egész szerkezet, de most komolyan, és nem könnyű ezen bármilyen munkálatokat végezni, mert nem lehet beférni, nem fér hozzá az ember. Annyi segítséget kap, hogy itt a szőnyeg alatt, itt a elég széles középkonzol van, úgyis itt van benne a motor így az ember lába mellett. Ott az ember, ha a szőnyeget fölszedi, akkor ilyen kicsavarozható ilyen panellel itt egy ilyen nagy lukat tud nyitni a műanyag kaszniban, és azon keresztül még így hozzá lehet férni egy picit, egy kis segítség. Kellett gumit vennem, de ugye 10 colos, és ebben a méretben leginkább utánfutó gumikat lehet kapni, ami nem feltétlen szabályos, úgyhogy kellett rendelnem 2 új gumit, és akkor már nem a gyári ütőt kopott lemezfelniket használtam föl, hanem vettem 4 mini felnit, amiből 2-t felújítottam, 2-t pedig eladtam, és kapott 2 új gumit. Hát így is el lehet költeni 120 000-ként ilyen kis vacak kis pedálos Moszkvics méretű gumira meg kerékre. Most ezen a kocsin igaziból minden rossz volt, és még mindig az. Az ajtó meg az ablak szigetelő gumik, nem volt egyáltalán ablaktekerőm, sikerült vennem 2, de ebből és a 2-ből az egyik az olyan, hogy hiányos, de legalább már le tudom húzni az ablakot, meg fel, ugyanis ablakemelőből is nyilván 2 féle van az egyik, amelyik ilyen szögletes tengelyű, meg a másik, amelyik ilyen csillag, és nem volt 2 egyforma, benne az egyik oldalon ilyen volt, a másikon olyan, úgyhogy az ablakemelőt is kellett vennem, és hát apránként haladunk, eléggé lepattant a belseje még, de hát szeretném először működjön, meg vizsgát kapjon, és akkor utána lehet az ilyen esztétikával foglalkozni. Most a mai nap munkája az lesz, hogy a fejegységet berakom szépen rendesen, mert be van kötve, ki van próbálva, működik. Nyilvánvalóan minidisk, mert csak minidiszket hallgatok kocsiban, de így nem állhat ki, mint a kutya nyelve. Úgyhogy most sikerült szereznem egy ilyen beépítő keretet, úgyhogy a mai nap ezt fogom megcsinálni. És talán jövő héten le tud vizsgázni, hogyha nem találnak rajta semmi kivetni valót. Hát ugye az indexet meg kell még csinálnom, mert egyenlőre világít, akkor hajlandó villogni, csak hogyha éppen a töltőről lehúzott aksit teszem be a kocsiba. 10 perc múlva már nincs benne az a szufla, hogy villogni is tudjon, csak világít folyamatosan. Egy ködlámpa hiányzik, ugyanis kiszedtem, hogy kicseréljem az izzót, és hát széthullott a kezemben a háza, és azóta se találtam belevaló ködlámpát, úgyhogy ez egyenlőre hiányzik. De most az állapotokat jól jellemzi, hogy a ködlámpában H2-es izzó kellett. Ahogy lehet látni, a kormányt már, ott a régi még ott van, már vettem egy elfogadható állapotút. A műszer az a legendás Smith gyártmány, mint a régi angol autókban általában, de a műszerfalnak a műanyagja az el van törve, és sajnos mindegyikben nincs olyan
amiben az ott ne törne el. Úgyhogy azt láttam, mások úgy csinálták meg, hogy ide vágtak ebbe a mélyedésbe valami, mit tudom én, 3 millis fekete műanyag lemezből egy ilyen lapot, kivágták a lukakat, és ezt beragasztották, és élik vidáman az életüket. Én is ezt fogom csinálni, mert sajnos a kapcsolók beesnek ott a kitört lukakon. És lehet, hogy itt az ideje elgondolkodni, hogy valami fabetétet csináljunk, ha már ilyen szép sportos műszerfalunk van. Az ülések azok ilyen kempingszékre emlékeztetnek, tehát igaziból nem nevezném őket ülésnek, de hát a funkcióját tekintve ülés, úgyhogy végül is ülés, de hát ilyen. Hátsó ülés az nem volt, ugye azt említettem, hogy azt nekem kellett belevennem egyet, mert hogy itt hátul ilyen teljesen sima volt a padló, és azt hál' Isten találtam szépet, de hát nyilván nem passzol a kárpitja az elsőkkel, úgyhogy ezzel majd foglalkozni kell. És igaziból itt is, ahova az ember néz, ott mindenhol mindennel foglalkozni kell. Ilyen kárpitok, ezek mind a létező legocsmányabb állapotban vannak. Valami talán az UV-fénytől, vagy nem tudom, de lebomlik az anyaga, és az a baj, hogy nem lehet kapni szépet, mert nincsen. Tehát ha az ember talál bontottat eBay-en vagy egyéb ilyen bőrzéken, akkor ott is az van, hogy vagy ennél rosszabb, vagy ugyanígy néz ki, vagy csak olyan picivel jobb csak, hogy nem éri meg a pénzköltést, meg a fáradtságot kicserélni, úgyhogy egyelőre ezekkel még várunk, majd valami lesz velük. Egyelőre működjön és legyen vizsgája. Úgyhogy, hát így állunk. És akkor ilyeneket meg kell oldani, majd a pótkeréknek a gyári lefogatását, majd valahonnan össze kell kaparnom, szőnyeget kell ide vágni, ez még a nagy szőnyeg, ami a vanhez volt. Még csak visszahajtottam, nem vágtam le, vagy nem cseréltem ki, nem csináltam vele semmit. Itt ugye a ködlámpának az üvege, ami jó állapotban van, de sajnos a hátulja műanyag a szilánkokban. Itt az egyik extra fűtéscsap, ami volt benne, majd ezeket kidobálom be a szemetet. A fűtés lesz a legutolsó dolog, amit megcsinálok, de meg fogom mindenképp csinálni, még mielőtt jön a hideg idő. De ez is ilyen bonyolult, mert ugye itt van a fűtés így a legelején, és akkor minden egyes ilyen befúvatóhoz ilyen gégecsövön átjut a levegő, amiből nekem ahány van, az mind valami oltári pocsék állapotban van, vagy hiányzik. Tehát ez is egy ilyen tipikus dolog, ilyen gégecsövet kell majd szereznem, 5-öt. Talán lehet, hogy csak 4-et, mert lehet, hogy ez még jó is. És akkor ezt meg kell szépen csinálnom. Biztos valamelyik kapcsolóhoz tartozik, amelyik be van esve a műszerfalba. Minden szar ezen a kocsin, ezek ilyen gumik, ezek mind szét vannak málva. Valahogy viszont sikerült vennem újat, mert ez viszont volt. Ide például beraktam egy vadonatújat. Hát ilyen 20 font volt a 4, ami ilyen 8000 forint, 4 ilyen kis gumi bizbasz. De legalább volt. Hát ilyen, ez egy ilyen jármű. És akkor előbb-utóbb lesz belőle valami. Nem csukom még le. Nézzük meg, hogy egyáltalán működik-e, és ha igen, akkor hogyan. Na nézzük. Hoppá! Hát így jár ez a kis nevetséges varrógépbe való kis motor. Az égszíjon még feszítenem kell, mert gázadásra még sikít néha. De hát szépen haladunk apránként. Először a magnó, ugye? Először a zene legyen rendben. Ajajaj. Egész kellemes. Mégis egész szépen jár, szerintem. Fantasztikus kipufogó, mint egy szívószál, körülbelül a hangja is olyan. Úgyhogy így néz ki ez a dolog.